következő projekt rejtélyesen az Influx nevet viseli. Az előadónk pedig Pusztai István. Kérlek, olvasd meg az előadást. Köszönöm. Influx, ugye ezt már nem találszat akar jelenteni. Üdvözlök mindenkinek, én Pusztai István vagyok, a DataRacing Kft. Ügyvezető igazgatója. Az átkövetkező néhány percben egy általunk megálmodott terméket szeretnék önöknek prezentálni, amely tulajdonképpen az internetes oktatást hivatott megreformálni és szélesebben elterjeszteni. Mi is a mi termékünk? A mi termékünk egy olyan oktatási segédeszköz, amely csak internet, számítógép vagy webbrowser segítségével is használható, tulajdonképpen bárki által használható, bárki elérni. Lehetőséget nyújtunk akár ingyenes oktatásra, akár másodperc alapú számlázás keretein belül egy pénzügyi modellt hoztunk el tulajdonképpen az oktatási eszköz mögé. Korlátlan számú felhasználót képesek technikákkal kiszolgálni akár HD minőségben. Nem szabunk gátat, nem szabunk határt annak, hogy a rendszerünkben az oldalon keresztül az oktató milyen témában kíván oktatni. Gyakorlatilag, ha akár főzést szeretne oktatni valaki, vagy sminkk tanfolyamot, vagy bármi egyéb, ami rendszerünk keresztül ezt meg tudja tenni. Hol tartunk most? Nagyjából fél évet fektettük az alapját a rendszernek, ekkor elkészült egy demo verzió, ahol a technikai megvalósíthatóságot próbáltuk bebizonyítani, ezt sikerrel járt, és akkor döntöttünk úgy, hogy megpróbáljuk ezt a projektet nagyban is megvalósítani. Ami hátra van, az tulajdonképpen a weboldal teljes felépítése, a dizájnnal, a mobil alkalmazások fejlesztése. Itt fontosan tartjuk feltétlenül, hogy a számítógépek mellett a különböző mobilos platformok is meg tudjunk jelenni, illetve a teljes körű online és offline marketing stratégiának kidolgozása. Mi azt látjuk reálisan, hogy idén júliusban tudnánk nyitni a hazai piacon, és nem titkot célunk ugye az, hogy a szeptemberi elérkezésre bizonyos oktatási intézményekben már fel tudjuk használni, be tudjuk vezetni a rendszerünket. Mi az, ami miatt a mi termékünk a jó? Mi az, ami miatt nincs ilyen még az internet, ami miatt érdemes oda belevágnunk? Mit nyújtunk mi? Ugye kényelmet, hiszen mindenki a saját otthoni környezetében, a saját eszközének használatával azt oktatom az interneten keresztül, amit csak szeretne. Tényleg hozhatok egy példát, mondjuk egy hazai háziasszony a saját konyhájában, a saját lábosával, a saját rokonával fogja bármilyen világon oktatni a gulyásleves főzésének a receptjét. Ezzel ugye gyakorlatilag nagy közönséget elér, hiszen szinte minden internetezésre alkalmas eszközön használható a rendszerünk. Itt külön megjegyezném azt, hogy a számítógépek, az Android alapú telefonok, a Windows-os telefonok mellett van már kidolgozott megoldásunk a iPhone-os telefonok elérésére is, ahol amúgy élő videó stream interneten keresztül nem megoldott. Mi azt tudjuk, hogy egy univerzális eszköz, hiszen ugyanezt az eszközt kínáljuk minden magánszemélynek, illetve minden olyan oktatási intézménynek, ahol mondjuk csoportos oktatás keretén belül szeretnének oktatni. Például mondjuk egy autós iskolában a keresztoktatás abszolút elképzelhető úgy, hogy otthonról csatlakozzanak be a tanulók az oktatási programba. És egy olyan fokú szabadságot nyújt a szoftverünk, amely gyakorlatilag nem szab határokat, mi nem szabjuk meg azt, hogy ki milyen témában oktathat, csak törvényben ütközön, hogy bevezetjen a határa. Következő két képet a demo rendszerünkből hoztam ide önöknek. Az egyik képen ugye nagyon jól látszik, hogy
elkészültünk már egy olyan beállított Facebookos alkalmazásra is, ahol olyan segítségével ugyanúgy próbáljuk terjeszteni a szoftverünket az interneten keresztül. Ezen a képen látszik, hogy egy Facebookos beállított alkalmazáson keresztül gyakorlatilag egy főzés oktatást nézegépen. Tehát szintén, ahogy már említettem, mobiltelefonos fejlesztések ugyan még nem áll teljesen készen, de ezek is már folyamatban vannak. És akkor mi nézzük el egy kicsit, hogy mik is amúgy az internetes oktatásnak az előnyei a hagyományos oktatáshoz képest. Egyrészt egy jóval szélesebb körben látogatható. A mai embernek a legtöbb problémája, hogy abban adódik, hogy időhiánnyal szenved, és emiatt nem fog tudni elmenni hétfőn, hogy gondolkodni egy bármi más magánoktatásra, hanem vagy megtalálja azt a pontot elnézést összekezdeni a mai pillanatra. Sajnos az itt jelenti a végét az előadásomnak. Nem nagyon beszéltem még eddig ennyi ember előtt, és elég épest beszéltem, úgyhogy kérem fogadják el, hogy most egy reggel fejezem. Nagyon szépen köszönjük a prezentáció fennmaradó részére, majd lehetőséget nyújtunk is. Jó, a következő prezentáló után, hogy befejez. Be lesz az fejezve, igaz? Be lesz az fejezve. Hallottam Istvánt legutóbb előadni, körülbelül akkor 100-an voltunk egy kisebb teremben, az nagyon jól sikerült, úgyhogy előfordul az ilyen. Szeretném megkérni Szent Irmai Zsoli Zsuzsát, aki egy különleges projektet készült a mai napon, végre nem webes, végre nem internetes projekt, hogy tartsa meg az előadását, gyere nyugodtan pakolni, amit szeretnél. Zsuzsáról annyit kell tudni, hogy textiltervezőiparművész, a Moholy Nagy Művészeti Egyetemen végzett, számos ösztöndíj és díj nyertese, jelenleg Stuttgartban van ösztöndíjon, és miután megtudta, hogy beválogattuk a 8 közé, utazott haza. Csaba, légy szíves, segíts a prezentációt.